Hello, sziasztok srácok, én Femund vagyok, és ma egy ismételt replay csatával érkeztem hozzátok. A mai beküldőnk Phantom Házhon a Hunemcé klánból, aki egy orosz prémium tier 8-as heavy tankot fog vezetni, az IS-3 Defendert, amit ugye egy verseny keretében lehetett megnyerni. A pályánk a Port Bay, ahol 9-es, 8-as és 7-es tankok fognak egymásnak feszülni. Na lássuk is, hogy akkor ez a csata hogyan alakult. Ugye 14 prémium lőszert és 14 hit lőszert vitt magával, T54 megkér mindenkit, hogy jobb oldalra menjenek, és az én tapasztalataim azt sugják, most hogy igen, mégis azt sugják, hogy a jobb oldalra, szóval ha a folyó felé veszi valamelyik csapat az irányt, általában, hogyha ügyesen tudnak spotolni a medek nekik is segíteni oldalra, ugye a víz túloldalán, akkor általában nyernek is, de hát ez releváns, hiszen hogy az ellenfél csapata is arra megy, akkor ők is nyerhetnek. Itt már csak az, aki ügyesebb, az tud érvényesülni. Ez a Type 62 Dragon meg a Jack Panther, azok már itt is vannak. Ugye ők is ugye arra mennek. Talán mint hogyha annyi előnyük lenne a csapatnak, a T54-es csapatnak, aki jobbra megy. Ugye megy egy heavy is, egy másik medium is, valamint a között ugye a Panther mögött az Indian Panzer is előkerült. Próbálja őket lőni veszettül Phantom Házhun. Ott a Panther, ő is arra veszi az irányt. Ott az IS-800, az Object 704. Hát csak a Jagdtiger hiányzik a sorból. Phantom Házhun segítséget kér, IS-8 is van mögötte. Próbálja az alsó lemezt lőni, de ez sajnos nem sikerült. Viszont az IS-8 361-et bele is lő. És a közben a Jagdtiger is előkerült rejtőzködő módból. Most próbál az IS-8 belelőni egyet. Az IS-8-ba belelőni egyet. Mindjárt meg is föl is töltődik a kis csíkocs köröcske, és csak egy lánctapat lő neki. Igaz 4-14 is sebezte őt, és a következő lövés már nem sikerült, már T-44 lelopta. Közben az Object az nagyon próbálkozik ott hátul, a Jagdtiger teljesen érdű van, ő próbálja segíteni a Type 62 és csapatát, de a Panthert azt már ki is lőtték sajnos az ellenfélnél, mondjuk ez legyen csak az ő sajnálatuk, nálunk azért az egyre csak jobb és jobb hír. Az Objectnél próbál ráfeszülni az IS-8-ra, mert szemből ilyen közelről az IS-8 nem biztos, hogy kibírja lőni. Az Object 704 viszont a saját hibájába esik be, Phantom Házhon jól észrevette a lehetőséget, hogy be lehet szorítani a két tank közé az Objectet, de sajnos lelopták előre. Már csak az Indian Panzer meg a Jagdtiger van hátra. Most próbál a Jagdtigerbe bele is lőni egyet, de még nem lő, pedig lő, most is, és sajnos, hát egy nagyon lehellett itt, mint hogyha elkapkodta volna, de hát egy próbát igazából megért. El is találhatta volna ezzel az erővel. Közben Jagdtiger ki is lőtte a T-44-ünket, de 436-tal azért megpróbálja ezt megbosszulni, és ezt is lelopta az IS. Három olyan tank is volt, amit leloptak szegény Phantom Házhun elől. Ez eléggé balszerencsés csata ebből a szemszögből, viszont nagyon ügyesen játszott, le a kalappá előtte, nagyon szépen az Objectet beszorította, és igazából ez az egyetlen egy motívuma volt ennek a jelenetnek, ennek a videónak, attól függetlenül, hogy nyertek, hogy körülbelül nekem ez tetszett a legjobban, hogy felismerte a helyzetet, felismerte azt, hogy mit lehetne csinálni, hogy teljesen hatástalanítsák a TD-t, ami ott volt egymagában, és gyönyörűen és gyorsan reagált rá, és ez okozta az Object 704-nek a vesztét. Több ilyen játékos kellene szerintem, mint Phantom Házhun, ez most nem fényezés, hanem ez maga a helyzetfelismerés, amivel ő rendelkezik. Le a kalappa előtte, nagyon jó csodát láthattunk, nagyon szép megoldásokkal, gyönyörűen kicsalogatta az ZS8-at, magára húzta, összességében egy egészen jó csodát láthattunk. Én megköszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok, jövök legközelebb is, minden jót nektek, sziasztok!